Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra itt! A mai projekt az lenne, de tudjátok mit? Nem is így mondom. Showtime! Ön se talál kedvére való formát. Nem érkezik meg a várva várt csomagja Kínából. Esetleg ki szeretné önteni a gyermekének a kinőtt cumis üvegét, de nem tudja. Van megoldásunk. Készítsen saját öntőformát. Itt és most és velem. Szóval ebből már kitalálhattátok, hogy szilikonöntőformát szeretnék csinálni. A helyzet az, hogy én már ezt tegnap előtt kipróbáltam, és 3 pici formát már öntöttem igazából. Ne nézzétek, hogy zöld, ez nem zöld, ez ilyen sárga lenne, csak a rezin ragasztó valamiért megszínezte nekem a szilikongumit, úgyhogy most azt nem is fogom használni. Technikailag ettől semmi baj az öntőformának, csak valamiért zöld lett a teteje. Úgyhogy, de láthatjátok, rugalmas, baromira részletesen levette az ősmintáimat, úgyhogy elsőre nagyon örültem ezeknek a formáknak, bízok benne, hogy ez nem csak ilyen vakszerencse volt, és meg tudom majd ismételni. A mostani terv egyébként az, hogy kristályokat szeretnék lemodellezni, vagy kristályokról szeretnék mintát venni. Többféle kristályformát is rendeltem már, de vagy a mintái nem tetszettek, vagy a méretével nem voltam megelégedve, úgyhogy igazán soha nem volt kedvemre való kristályöntőforma. Viszont voltak kedvemre való kristályaim, ólomkristályok, amiknek nagyon tetszett a mérete és a kidolgozottsága és a csiszolása, a finom oldalai. Úgyhogy most nagyon bízok benne, hogy ha mindent jól csinálok, akkor ezekről tudnék ugyanolyan öntőformát levenni, ezekről a szép ólomkristályokról. Bízunk benne. Kicsit tartok tőle, mert még egy ilyen gyíkformánál nem olyan nagy gond, ha a gyíkocska egyik oldala szabálytalanabb, ugyanis logikus, az ilyen gyanta öntőformáknál az az oldal, ahonnan a gyantát öntöd, sose lesz annyira egyenletes, mint az a fele a formádnak, ahova a gyantát öntöd. Tehát mivel itt a tetején ugye a gyanta kiülhet, kifolyhat, nem öntött tökéletesen egyenletesen, ez a felszín ez mindig picit egyenletlenebb lesz, mint az alsó felszín a kézdarabodnak. Ez ilyenkor annyira nem gond, meg utócsiszolással eltüntethető. A kristályoknál ettől egy picit tartok. A kristályok ugyanis akkor szépek, ha minden oldaluk és minden felületük tökéletesen egyenes és szépen polírozott. Viszont ugye valahol a gyantának meg be kell jutnia a formába, úgyhogy óhatatlanul lesz egy oldala, ami gyengébb lesz. Bízok benne, hogy ezt majd utómunkával lehet tökéletesíteni. A technikai részletekről csak nagyon röviden. Az anyag, amit használni fogok, egy úgynevezett addíciós kétkomponensű szilikongumi. Itt is van. Nem szponzorált a videó, úgyhogy nem tudom direkt az arcotokba a terméket, de ha valakit érdekel, állítsa meg és nagyítsa ki a képernyőt, és látni fogja, hogy pontosan mit is használok. Amit erről tudni érdemes, egyenlő arányba kell összekeverni a két komponenst, ilyenkor elindul szobahőmérsékleten egy úgynevezett vulkanizációs folyamat, és ilyenkor kell 30 percen belül az ősmintánkra, tehát amiről formát szeretnénk venni, az ősmintánkra ráönteni, hagyni kell 4-5 órán át kidermedni, ez szobahőmérsékleten 4-5 óra, és 4-5 óra elteltével elvileg kialakul ez a gumis szilikonos állag, amit utána már szépen le lehet fejteni a mintánkról, és létrejön gyakorlatilag az öntőformánk, amit szerettünk volna csinálni. A tájékoztatón elég részletesen le van írva mind a folyamat, mind az, hogy mi akadályozhatja ezt az anyagot ebben, úgyhogy ebben nem mennék bele, ezt el kell olvasni használat előtt. Igen, még egy fontos technikai adat,
A gyantával ellentétben viszont ezek a szilikongumik nem bocsájtanak ki toxikus anyagot, úgyhogy most nincs rá szükségem. Jó? Léci, csak így. Szia, azért szeretlek. Holnap úgyis kell lesz, jövök gyantázni. Hogy ne legyen ez a videó is 25 perces, elmondok 4 dolgot, amit ne csináljatok, mert én megcsináltam, és ne csináljátok. Ezt csak hogy haladjunk. 1. Ahogy már elmondtam, ne használjatok rezinragasztót, megfogja a szilikonotokat. 2. Ne használjatok celluxot, egy rémálom vele dolgozni, nem tudtok vele egyenletes ragadós felszínt létrehozni, felgyűrűdik, összetapad, hullámzik, mindent csinál, fúj! Ne! Vegyetek kétoldalú ragasztót. 3. Ha a kétoldalú ragasztót is használtok, átfedéssel csináljátok a ragadós alaprétegeteket, ne maradjon közötte rés, mert ott utat fog majd tudni találni a víz és a szilikon. Oké? 4. Ha olyan alapformátok van, amin van egy kis lyuk, és nem úgy akarjátok kiönteni, hogy gyakorlatilag egy ilyen, mint ez a violinkulcs, egy ilyen nyitott medál legyen, bár ebbe pont nem öntötte ki a lyukat, de mindegy, amiből egybe ki tudjátok venni ugye az egész formácskát, hanem úgy akarjátok, mint én ezt a kristályt, hogy ilyen félfüggőlegesen vagy dölt szögbe, akkor azt a lyukat tömjétek be. Ha nem tömitek be, akkor ugyanis bele fog folyni a szilikon, és ott fog megdermedni a lyukban úgy, hogy egy ilyen hidat fog képezni nektek a kristályotokon belül. És amikor ki akarjátok majd venni a kristályt a megdermedt szilikongumiból, ahogy húzzátok kifele a kristályt, a lyukba folyt szilikon ki fog tépni egy darabot a formátok belsejéből. Nyilván ez nagyon rossz lenne, tehát elrontja az egészet, úgyhogy meg kell próbálni ezt a lyukat valamilyen úton, módon megszüntetni. Én jelenleg a kisfiam gyurmájával tömtem be, így nagyon bízok benne, hogy kémiailag nem bántják egymást a szilikonnal. Nem tudom, működik-e. Úgyhogy vágjunk bele. Na most nem kezdem el előre felvázolni, mit fogok csinálni, mert elég bonyolult lenne elmagyarázni. Sokkal egyszerűbb, ha a folyamat közben nézitek, mit csinálok, és majd akkor közben megpróbálom elmondani. Szerintem érthetőbb lesz, úgyhogy hajrá! Az első dolgunk egy ragadós felszín létrehozása. Ehhez én kétoldalú ragasztót használtam, melyeket átfedésbe helyeztem el egymással. A következő pedig az ősminták felragasztása erre a felületre. Érdemes helytakarékosan dolgozni, hogy minél kevesebb önthető szilikont kelljen használni, de hagyjatok helyet 2 elem között. Kerítés gyanánt én egy kettévágott pohár felső részét használtam. Miután elhelyeztem a poharat az ősmintáim köré, egy ragasztópisztoly segítségével rögzítem, valamint résmentesítem. Ezt a folyamatot megismétlem a többi formánál is.
kész vannak a sablonjaink az öntéshez, jöhet is az úgynevezett vízteszt. Ennek kettős haszna van. Egyrészt ellenőrizhetjük, jól zárnak-e a formáink, másrészt pedig, ha a rétegzett vizet összegyűjtjük egy közös pohárba, nagyjából látni fogjuk, milyen térfogatmennyiségű szilikont kell összekevernünk az öntéshez. Vízteszt után természetesen szárítani kell a formákat. Lassan elérkezünk az öntési fázishoz. Öntés előtt érdemes utoljára áttisztítani az ősmintáinkat alkohollal vagy izopropil alkohollal, hogy mentes legyen mindenféle szennyeződéstől, zsírtól és piszoktól. A szilikonunkat természetesen tömegre keverjük. A vízteszt során megjelölt pohár csak mintaként szolgál, hogy nagyjából lássuk, mi az a térfogatmennyiség, amit el kell érnünk. Figyeljünk arra, hogy mivel sokkal sűrűbb, mint a gyanta, sokkal több keverést igényel. Az öntést érdemes minél magasabbról végezni. Ilyenkor ugyanis a szilikon vékony sugárba csapódik a formába, és a vékony sugárban lehetőség van az apró buborékok távozásának. A javasolt öntési magasság minimum 30 cm. Próbáljuk minél inkább terülni hagyni a szilikont a formában, és hagyjunk bőven vastagságot a mintáink fölött. Az esetleges bennmaradt buborékok távozását elősegíthetjük apró ütögetéssel és kopácsolással. A formát 4-5 óra után lehet bontani, viszont gyantát önteni bele csak egy nap elteltével érdemes. Az így elkészült szilikonformáinkat ugyanúgy használhatjuk, mint bármilyen más formát a gyantaöntés során.
Na hát ma reggel megvolt a formabontás, elkészültek a kis kristályaim. Alapvetően magával a technikával nagyon elégedett vagyok. Ez a kétkomponensű szilikongumi, ez rettenetesen kezdőbarát, nagyon jól használható, nagyon precízen levette a mintáimat, úgyhogy csillagos 5-ös. Magával a kristály végeredményekkel már nem vagyok annyira elégedett. Amint mondtam, a kis mintáim elejét nagyon szépen levette a forma, és azok nagyon pontosan sikerültek, ellenben a hátsó oldal az már gyengébb. Itt fellelhető pár buborék, ami abból adódik, hogy nem töltöttem fel tökéletesen, valamint a formának a tetején sajnos van egy bemélyedés, ami ugye abból ered, hogy nem töltöttem teljesen színen felül a gyantát a formába, úgyhogy ezeket ki kell javítani. Ezek nem kijavíthatatlan hibák szerintem, de látszik, hogy sok utómunkát fog igényelni ez a projekt, mire hordható ékszer lesz belőle. Na de hát annyi baj legyen. Nagyjából fejbe tudom, hogy mit kéne vele csinálni, hogy tökéletes legyen. Az eszközeim nem adottak most hozzá. Nincs csiszolópapírom és nincs polírpasztám, úgyhogy jelenleg ezeket a projekteket itt most egy kicsit szüneteltetni fogom. Írjátok meg kommentbe, és ha érdekel titeket a folytatás, akkor amint lehetőségem lesz rá, be fogom ezeket fejezni, vagy legalábbis megpróbálom őket befejezni, és akkor megnézzük, hogy mit lehet kihozni egy ilyen ötletből, hogy mennyire lehet ezeket szépen korrigálni. Na de ettől függetlenül magát a projektet én egy sikernek könyvelem el. A projekció ugyanis a szilikonöntés kipróbálása volt, az pedig nagyon jól sikerült, úgyhogy én elégedett vagyok. Ezek a darabkák meg mennek egyszer majd kezdek veletek valamit dobozba, sok más testvérkéjük mellé. Köszönöm, hogy velem tartottál, ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornámra, valamint kövess be Facebookon és Instagramon. További szép napot nektek, sziasztok!